Nincs gyöngyös partám, se bőrbocskorom. Viszont a halaszlé és a jutoros strepecska titkát egyformán jól ismerem, és rajtam kívül több százezeren értik ha azt mondom nagy kofi, 12-es bazsánt, vagy éppen borovicska. Én is a világ egyik legszebb és legnehezebb nyelvét beszélem, de hősies küzdelmet folytatok a szlovák visszaható névmásokkal is. Szeretném, ha a gyermekeim anyanyelvükön tanulhatnának, és mindenféle nyelvtörvény ellenére is bátran használhatnak azt. Nem örülök, hogy hivatalosan a keresztnevem megelőzi a családnevemet. Ne adj Isten, még egy ovalval is megtoldjak. Nem szeretem, ha a szlovákok a Duna mögé küldenek, Magyarországon viszont csehszlováknak becéznek. Itt élünk, Európa szíve fölött. Büszkén gondolok Rákócira, a fejedelemre, Jókaira, nagymesemondóra, Mikszalt jó palócaira, Márai Sándorra és Eszterházi Jánosra. Egy olimpián két himnusznak is tudok örülni. Szó se róla a vízilabdalban magyarok a legjobbak, de nem csoda, hiszen a kaput egy felvidék is rác őrzi. Számomra nem teher határon túli magyarnak lenni. Lehetőség. A két kultúra, a nyelvtudás engem gazdagít. Toleranciára nevel és megerősíti a magyarságomat. Felvidék, én így szeretlek.